A modern kór. Lélegzel, de nem vagy él. Átvonulsz a napon, mint egy árnyék. Mások életét görgeted. Mások álmait, mások fájdalmát. Eszel, miközben egy képernyőt bámulsz. Elalszol zajra. Felébredsz fáradtan. És bármit is fogyasztasz, valami benned éhes marad. Ez nem depresszió, nem unalom. Ez valami sokkal nehezebben megfogható, mintha a lelked kirakoltatva lenne a testedből. Mintha csak néznéd, hogy éled az életed, ahelyett, hogy átélnéd. Nem a telefonod rabja vagy, hanem a menekülésé, a néző szereplé. De az igazság ez, nem nézőnek születtél, hanem érezni, lélegezni, fájni és nevetni, élni teljesen. Ez a modern kor.